kesztyű. Szerbus sapka, hiszlácsál és nagy kabát, szól a cinke, hallom üde, tavasz hívó dallamát. Bújj el te is, hótaposó, bundás bakancs, ég veled. Jövő télig biztos nő majd, lábam néhány méretet. Gyere póló, lenge pulcsi, vékony nadrág, félcipő. Végre itt vagy, köszöntelek, napsugaras szépítő. Őri is van, tavasz ünnep, kinyílt az ég, most minden kék. Mező is szép, gyönyörű kép. Kismadár ágra száll, rálevet a napsugár. Melegszellő táncra kelő, fényben fürdő, szép szerető. Szemtükrében, tavasz fényben, melegbarna csillagében. Élet szalad, rügy kifakad, tavasz tündér nyitja a szemét, hallgatja a tücsök zenét. Nagy újság van, gyerekek, a százlábú felébredt. Átaludta a telet, pislákolva nyit szemet, s nagy vidáman lépeget. Mit is mondtam, lépeget? Emel lába teleget. 50 ballal, 50 jobbal, előbb tipeg, aztán nyargal. Köszönti a kikelet, ő meg visszainteget. Ránevet a napsugár, s piros katica bogár. Kikeleti nagy csoda. Virágzik a baracfa, lombot bont a sok kis ág, színes lesz a zord virág. Gimberedett csőbb bogár, szány próbál a fűre száll. Zizegni kezd az avar, sok kis mozgó lény takar. Fészkét rakja a madárpár, szomszédjának kiabál. Énekel a cinege, verebek hadserege. Most már minden vöcsökpár, azt kiáltja, jöjj ki már. Hirdetik, hogy tavasz van, munka vár a tavaszban. Harsány torkú kisrigó, az fütyüli, élni jó. Aki ezt nem szereti, gubbaszon, úgy kell neki. Galambos Bernadett, a katica bánata. Reggel a kis kati-kati bogár kinyitotta szárnyát. Reggeli nap csillogtatta szép piros kabátját. Illegette rozmarinnak, várta a fű bókját. Amikor elszállt volna, nem találta foltját. Ilyen szégyen, tegnap mostan lefújta a szellő. A hetedik kis pettyemet hol rejti az erdő? Szaladt ide, futott oda, nem lelte a pettyét. Ha holnap megtalálod, vidd el neki hírét. Megörül, más meghív téged katica vendégnek, de vigyél neki egy-két pettyet, hát ha kell szegénynek. Bartos Erika gomba. Volt egy kicsi erdő, közepén egy gomba. Piros-fehér pettyes, kalapka volt rajta. Arra szállt az égen egy kíváncsi csóka. Meglátta a gombát, meg is állt egy szóra. Milyen pompás kalap, nem adod-e nekem? Nem sütni a napfény annyira a fejem. Nem adhatom oda, válaszolt a gomba. De a dühös csóka lecsavarta róla. Segíts, tölts, fa, segíts, kapd el azt a csókát, zokogott a gomba, lógatta az orrán. Elfogta a tolvajt, azonnal a tölcsfa, visszakadt a nyomba, kalapját a gomba. Szalai Borbála, Süni Samu, Süni Samut odujából kicsalta a kikelet. Jó, hogy megjött már a tavasz, kezdte munni a telet. És amint éppen nyújtózkodik, arra ballag nyúljen ő. Szép jó reggel, süli pajtás, elég későn busz elő. Látod, én már fel is vettem, hol van szürke öltönyöm. Valahányszor jön a tavasz, új ruhába öltözöm.
De még mindig ezt a kopott tüskés gúnyát viseled? Ennyi, ennyi, Süni komám, elég ózsdi viselet. Ha akarod, elmehetünk, felkeressük a Szabót. Varrő neked puha prémből új nadrágot, új zakót. Mind szükségem a Szabóra, régi ruhám megteszi, és ha nagyon kell, majd tüskéimet köszörűsegyezi. Mentovics Éva, tavasz tündér, varázspálcám suhogása, felkelti a vidéket a télvégi utazásra, barátaim kísérnek varázsigém hatalmával, elaltatom a telet, az ágakra rásuhintva ébresztem a rügyeket. Virág nyílik ki, ahol járok, ágak végén tipegek. Tündér szárnyam nyomában már, ott virít a kikelet. A napocska tükre, Szalai Borbála verse. A napocska bontogatta fésülgett a sugárhaját, csak hogy sehol nem lát tükröt, hogy megnézhesse benne magát. Minden tavat, minden tócsát, zöldes szürke páncél fedett. Na gondolt a napocska, eltüntett a mély négyet. Kapta magát, s a kék égen egyre feljebb-feljebb hágott. Melegével círogatta, dédelgette a világot. Zsugorodni kezdett a jég, el is olvadt egy-kettőre. S a napocska mosolyogva nézhetett a vízszükörbe. Tavasz tündér, tavasz tündér, vártunk már rád, hova tűntél, merre jártál, vajon kire, mire vártál? Ifjak, lányok nagyon vártak, párra eddig nem találtak. Hideg szívük nem gyűjt lángra, tél nehezült a világra.